Sziasztok! Nagy szeretettel köszöntünk benneteket, én Balogh Norbert vagyok, és szeretnék nektek egy kicsit beszélni az Újratervezés című műsornak a lényegéről. Azt szeretnénk nektek bemutatni, hogy Jézus Krisztussal a mai napon is, és ebben a korszakban is közösségbe lehet kerülni. Egy olyan Isten, aki válaszol az embereknek a kéréseire, válaszol arra, amikor az emberek keresi őt, és igazából minden egyes ember életébe eljut egy olyan szakaszra, egy olyan pontra, amikor Isten hívja őt, és ennek a hívásnak engedve az emberek megtérnek, az emberek megváltoznak, és a műsornak a lényege az, hogy bemutassuk nektek azt, hogy Isten az nem a múlt korszaknak a kitalációja, nem egy ideológia, nem egy vallás, hanem Jézus Krisztus egy valóságos személy, akivel lehet találkozni, aki be akar avatkozni az emberek életébe, helyre akarja állítani, és az ember úgy lett megteremtve, hogy az ő szelleme az vágyakozik az ő alkotója után. Ennek a hívásnak engedelmeskedve, mikor az Isten szelleme kijelenti az embernek a szívében, Istennek a létezését, Jézus Krisztusnak a keresztáldozatát, akkor megérti az ember azt, hogy valójában az ő élete az akkor van a legjobb pályán, és akkor a legboldogabb és legsikeresebb az ember, amikor visszatalál az ő alkotójához.